Akkor elkezdjük, jó? Szuper. Köszöntök mindenkit, aki akár néz, akár hallgat bennünket. Mára is komoly témával készültünk, mivel Európa, így hazánk sorsát is alapvetően befolyásoló választást tartottak szeptember 26-án Németországban, és bőven vannak tanúságai ennek az eseménynek, amelyeket szerintem érdemes megbeszélni, értelmezni. Ez a mostani német szövetségi parlamenti választás új vezetőt, új kancellárt is jelent, ugyanis Angela Merkel önszántából leköszön Németország éléről 16 év után. Németország Európa vezető hatalma, így nem csak a németek belügye, milyen politika következik Merkel után, hanem Európái, és benne természetesen Magyarországé is. Mindezekről készülünk beszélgetni most Hegedűs Dániellel, aki Berlinben él, és az amerikai German Marshall Fund berlini munkatársa, külpolitikai elemző. Mindenek előtt azt hadd kérdezzem meg, hogy került Berlinbe, és mit csinál a German Marshallnál? Én 2012 márciusában érkeztem ide egy féléves kutatói ösztöndíjra az egyik német külpolitikai intézethez, és azóta itt ragadtam. És a German Marshall Fundnál, ami a nevével ellentétben egyébként nem egy német, hanem egy amerikai transatlanti kutatóintézet, think tank alapítvány, pedig a közép-európai országokért vagyok felelős. Ez gyakorlatilag a 2004-es és 2007-es EU bővítési körnek a kelet-közép-európai, dél-kelet-európai országait jelenti, Észtországtól Bulgáriáig és Horvátországtól Csehországig. De az mit jelent, hogy a felelős ezekkel az országokkal foglalkozik? Ezeket figyeli közelebbről, ezekről írt tanulmányokat? Fő fókuszom a demokráciának a minősége ezekben az országokban, és az, hogy ez milyen hatással van a külkapcsolataikra, Európai Uniós pozícióikra, Egyesült Államokkal fenntartott kapcsolataikra. És a German Marshall Fund az hol hasznosítja, tehát milyen keretek között hasznosítja mindazt, amit a kutatói kutatnak, majd megállapítanak? A German Marshall Fund igazából egy teljesen kormányzatfüggetlen alapítvány, nyilván szerte az Európai Unióban és az Egyesült Államokban vannak irodái, tehát be van csatornázva nyilván valami fajta formában az amerikai adminisztrációhoz, a francia külügyhez, a német külügyhöz, vannak Varsóban és Bukarestben, Belgrádban is irodái, tehát ott is fenntart kormányzati kapcsolatokat. De igazából számtalan formája van annak, hogy hogyan hasznosul ez az információ. Na, hát érdemes volt egy kicsit kutakodni, mi mindenre ránőn az ember. Ezt a beszélgetést október 1-én vesszük föl, 6 nappal azelőtt, hogy kikerül a különböző felületeinkre. Ezt csak azért tartom fontosnak megjegyezni, mert ha a következő szűk egy hétben lenne valami számottevő fejlemény a német választások eredményeit, vagy a koalíciós egyezkedéseket illetően, ebből a helyzetből adódóan ez természetesen most nincs módunk elemezni, de kérdezem önt, hogy lehet-e ilyen számottevő fejlemény? Én azt hiszem, hogy az elkövetkezendő 6-7 napban nem várhatunk semmi számottevő fejleményt vagy áttörést a koalíciós tárgyalások során. Az egyetlen dolog, ami esetleg történhet, az a CDU-nak egy olyan belső lázadása, ami Armin Laschet felelősségre vonását célozza, és ezáltal gyakorlatilag aláássa a CDU-nak a koalíciós tárgyalásait. Erre van némi politikai igény már, mint a felelősségre vonásra a pártnak a soraiban, de pontosan azért, mivel ez gyakorlatilag a kormányzati esélyeiket lehetetleníteni el, nem valószínű, hogy ilyesmire az elkövetkezendő 1-2-3 hétben vagy egy hónapon belül sor kerül. De a hangulat odáig fokozódik már ezekben a napokban is, 5 nappal a választás után, hogy könnyen lehet, hogy elfajul idáig a helyzet? Az teljesen nyilvánvaló, hogy Armin Laschetnek a politikai jövője az azon múlik, hogy sikerül-e a kancellári pozícióba tárgyalnia magát a zöldekkel és a liberális FDP-vel. Erre jelenleg meglehetősen kevés esély mutatkozik, és abban az esetben, amennyiben nem jár sikerrel, akkor nyilvánvaló módon ő lesz az áldozati bárány, amit a CDU feláldoz azért, hogy képtelen volt a párt érdemben menedzselni a merkeli utódlásnak a kihívásait. Már is a dolgok sűrűjében vagyunk, de mindenek előtt engedje azt meg, hogy az ön rövid életrajzát is ismertessem, hogy minden vendégünkét szoktam. Hegedűs Dániel 39 éves külpolitikai elemző, aki politikatudomány, történelmet és európai jogot tanult az Eötvös Loránd Tudományegyetemen és a berlini Humboldt Egyetemen. 2012-ig az ELTE társadalomtudományi karának volt az oktatója,
Az elmúlt 10 évben különböző német és transatlanti külpolitikai kutatóintézetek munkatársa volt, valamint külföldi egyetemek vendégoktatója. Fő szakterülete a demokrácia és a jogállamiság védelme az Európai Unióban, valamint ezek helyzete Kelet-Közép-Európában. Jelenleg, mint ezt már megbeszéltük, a German Marshall Fund Közép-Európáért felelős munkatársa. A nemzetközi médiában rendszeresen szerepel írásaival és interjúival, többek között a Politico, az EU Observer és a Euronews hasábjain, de a magyar nyilvánosságban is publikál. Stimmelt minden az életrajzában, Dániel? Nagyon szépen köszönöm, igen. Nos, már tárgyalandó témánkra térve, az érdeklődő nézők, hallgatók bizonyára tisztában vannak a szeptember 26-i német választás eredményével, így csak a rend kedvéért mondom el. 25,7%-ot szerzett a Szociáldemokrata Párt, az SPD, valamivel kevesebbet, 24,1%-ot a Kereszténydemokrata, Keresztény Szociális Unió, azaz a CDU-CSU, a zöldek szavazataránya 14,8%, a liberális párté, az FDP-é 11,5%. A szélsőjobboldali AfD 10,3%-ot kapott, a baloldal, a Linke pedig 4,9%-a jutott be a parlamentbe, de a frakcióját elvesztette. Nagyjából ezek az eredmények. A kérdés, hogy mit mutat ez a választási eredmény, milyen vezetést, milyen politikát szeretnének a német választók, ha ugyan kiolvasható ez ebből a meglehetősen töredezettnek látszó végeredményből. Egy ponton szeretnék javítani, a Die Linke nem veszítette el a frakcióját, de erre szerintem majd a későbbiekben visszatérhetünk. Úgy gondolom, hogy a német választók a változásra és a stabilitásra szavaztak. És ez magyarázza egyébként az SPD-nek a váratlan felemelkedését is. Nyilvánvalóan ez az a párt, ami egyszerre jeleníti meg valamilyen formában a változást, de nem olyan élesen, mint egyébként a kisebb és meglehetősen sikeresen szereplő pártok, mint a liberálisok és a zöldek. Másrészt pedig a személyi változás mellett egy nagyon nagyfokú kontinuitást is képvisel. Nyilván a Merkeli éra 16 évéből 12 évben a szociáldemokraták a nagy koalícióban kisebbik koalíciós partnerként jelen voltak Angela Merkel kormányaiban, és ami fontos, hogy a CDU mellett talán az SPD tekinthető a leginkább centrista politikai erőnek Németországban, ami azt jelenti, hogy a legkevesebb kísérletezés és talán egy olyan politika várható tőle, ami a legkevésbé sérti a különböző társadalmi csoportoknak mondjuk a partikuláris érdekeit. Egy közvéleménykutatás szerint Merkel politikai teljesítményével a németek 64%-a elégedett, erre majd még visszatérünk, mégsem az ő pártja, tehát nem a CDU nyerte a választást, sőt 1949 óta ez a mostani a legrosszabb eredményük. Miért? A Merkeli érában a CDU-CSU-nak a szavazói nagyon sok szempontból ezeket az eredményeket Merkel eredményeinek tekintették, és nem feltétlenül a CDU-nak az eredményeinek. Az elmúlt 16 év során nagyon széles választói rétegek nagyon nagy számban szavaztak a CDU-ra, akik egyébként ideológiai értelemben egyáltalán nem számítanak konzervatívnak, nem is feltétlenül vannak stabil pártkötődéseik, alapvetően politikailag centristák, és kifejezetten magas arányban szavaztak a CDU-ra a nők. Nagyon sokan a párton belül, főleg az utolsó 2 kormányzati ciklus alatt úgy gondolták, hogy ezek a szavazók egyébként a CDU-nak a szavazói, és most a 2021-es Bundestag választások megmutatták, hogy ez egy alapvető tévedés. Ezek a szavazók Angela Merkel miatt szavaztak egyébként a pártra. Tehát úgy gondolom, hogy ezek a választási eredmények bármennyire keserűek is, bármennyire a legrosszabb választási eredményét jelentik a CDU-nak 1949 óta, hogyha megfelelően olvassák őket, akkor ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy nincsen érdemi indok egy jobboldali fordulatra. A szociáldemokratákra rátérve, a szociáldemokraták kancellárjelöltje Olaf Scholz, aki
Merkel kancellársága idején ugye alkancellár és pénzügyminiszter is volt. A Merkel párt, a CDU kancellárjelöltje, Armin Laschet, Észak-Rajna-Vesztfália miniszterelnöke, Merkel lemondása után a CDU elnöke. Ha igaz az, hogy mindketten a Merkel-féle politika továbbvitelére építették az imázsukat a kampányban, mi döntött mégis Olaf Scholz javára? Egyrészt Olaf Scholzot tartották a német választók széles körben a leginkább kompetens kancellárjelöltnek. Messze meghaladta Scholznak a támogatottsága az SPD támogatottságát, illetve még Scholz támogatottságát is meghaladta azoknak az aránya, akik egyébként őt tartották a legjobb kancellárjelöltnek. Ez egyébként többé-kevésbé érthető is. A német politika az egy meglehetősen hierarchikus karrierlétrára épül, és a választók sem feltétlenül díjazzák azt, hogyha jelöltek egy vagy több fontos lépcsőfokot ebből a karrierlétrából kihagynak. Annalena Baerbocknak egyáltalán nem volt semmifajta kormányzati tapasztalata a jelöltek közül, ugye ő volt a zöldeknek a kancellárjelöltje, és Armin Laschetnek sem volt semmifajta szövetségi kormányzati tapasztalata. Ő ugye 2017 óta Észak-Rajna-Vesztfáliának a tartományi miniszterelnöke, de alapvetően ő a karrierjének a nagy részét kormányzati formában tartományi szinten töltötte. Ehhez képest Olaf Scholz gyakorlatilag a Német Szövetségi Köztársaság második embere volt az elmúlt években alkancellárként, és a leginkább fajsúlyos szövetségi minisztériumnak, a pénzügyminisztériumnak a vezetőjeként, ami mutatja, hogy ez egy nagyon fontos kompetenciabeli előnyt jelentett Scholz számára. Scholzban egyszerűen egy vonzó elegye volt meg a változásnak és a kontinuitásnak. Ön mennyi igazságot lát abban az értelmezésben, amelyet a Deutsche Welle elemzője fogalmazott meg, idézem. A választók kifejezték akaratukat, nem akarják Merkel politikájának folytatását. Ha igaz az, hogy ugye mindkét kancellárjelölt a Merkel politika továbbvitelére építette az imázsát, nehéz ezt kiolvasni a választási eredményekből, nem? Tényszerűen a Merkel érának főleg az utolsó 4-6 évében egy nagyon komoly reform lemaradás halmozódott fel a német politikában, ami egyre inkább érezhetővé vált a választók számára is, és egyre többen gondolták azt, hogy olyan politikai erőket kell támogatni, akik egyértelműen a változás mellé teszik le a voksukat. És személyében valóban, tehát nem egy CDU politikusnak van most a legnagyobb esélye arra, hogy a Német Szövetségi Köztársaság kancellárja legyen. Úgyhogy úgy gondolom, hogy persze van kontinuitás, de azért igazat lehet részben adni a Deutsche Welle fent idézett újságírójának, hogy itt azért van egy komoly változásra vonatkozó igény. Na hát pont ez a kérdés, hogy ki fog, illetve kinek van nagyobb esélye kormányt alakítani. Olaf Scholz is, Armin Laschet is azt mondta az exit poll eredmények után, hogy készen áll a kormányzásra. Mitől függ, hogy kinek sikerül? Ez egy komplex kérdés, hogy kinek van nagyobb esélye, és számtalan dologtól függ. Elsősorban attól, hogy milyen kompromisszumot sikerül a zöldeknek és a liberálisoknak egymást közt kialkudniuk. Az, hogy milyen mértékben lesz önkorlátozó a liberálisoknak az elnöke, Christian Lindner, vagy mennyire tudja egyébként egy a szociáldemokratákkal és a zöldekkel kötendő koalícióban érvényesíteni a saját legfőbb céljait és programpontjait. Ez azért fontos, mert egyrészt a liberálisok megkerülhetetlen királycsinálók ebben a történetben, másrészt ők azok, és az ő tagságuk, aki egyértelműen a kereszténydemokratákkal kötendő koalíciót favorizálna. Nagyon fontos kérdés az, hogy mennyire tudja a CDU megőrizni a belső stabilitását. Ugye ezt a kérdést már említettük, hogy nyilván egy történelmi mélypontot jelentő választási vereség után minden pártban van egy természetes igény a politikai felelősöknek a megtalálására. Ugyanakkor abban az esetben, hogyha a felelősöknek a keresése ténylegesen elkezdődik, ez alapjaiban ássa alá Armin Laschetnek a tárgyalási pozícióit a potenciális koalíciós partnerekkel szemben. És a harmadik, egy meghatározó kérdés lehet, hogy egyébként a nyilvánosságban milyen nyomás épül fel elsősorban a liberálisokkal és a zöldekkel szemben, hogy azért itt alapvetően mégis a választás győztesének kellene lehetőséget biztosítani a kormányzásra.
És ez elkezdődött egyébként az utóbbi héten, főleg egyébként a zöldek tagságán belül, tehát erős a nyomás a zöld párt vezetésen, hogy ne legyen a CDU-val való koalíciókötés, úgyhogy jelenleg úgy gondolom, hogy az esélyek azok alapvetően az SPD-nek az oldalán vannak, de ez nem jelenti azt, hogy egyébként Christian Lindner, az FDP vagy egy abba az irányba ható tárgyalási dinamikák egyébként ne tudnák az SPD-t megfosztani a kormányzati szerepléstől. Matematikai többsége egy CDU, FDP és zöldekből álló koalíciónak is van. Tulajdonképpen az előbb kellett volna szóba hoznom, hogy tavasszal Armin Laschet mellett bejelentkezett kancellárjelöltnek Markus Söder bajor kormányfő is, bár végül áprilisban a CDU vezetése Laschet jelöltsége mellett döntött, miközben Söder már akkor is jóval népszerűbb volt, legalábbis a közvéleménykutatások alapján. Ön szerint a CSU jelöltnek, Södernek nagyobb lett volna az esélye a győzelemre? Ez egy nagyon jó kérdés, vélhetően igen, de ennek ellenére úgy gondolom, hogy nem feltétlenül engedhette meg a CDU magának azt a döntést, hogy Markus Södert jelölje. Amit gyakran elfelejtődik ebben a történetben az az, hogy bár ezt a két pártot gyakran együtt emlegetjük, és egy közös frakciójuk van a német parlamenten, a Bundestagon belül, ez tulajdonképpen két különböző párt. És méghozzá két olyan különböző párt, akik között nagyon komoly nagyságbeli eltérés van. Tehát ez csak érzékeltetendő, a CDU több mint 10 millió egyéni jelöltre leadott szavazatot kapott a választások során, a CSU pedig 2,7 milliót. CDU 15 tartományban van, CSU pedig 1-ben. Tehát az, hogy a CDU a kisebbik testvérpárt javára lemondjon a kancellárságról, az gyakorlatilag egy politikai szegénységi bizonyítvány, és azt mutatja, hogy gyakorlatilag a nagyobbik testvérpárt nem képes egy épkézláb kancellárjelöltet kiállítani. Másrészt pedig, hogyha vetünk egy pillantást a német politikatörténetre, akkor azt láthatjuk, hogy eddig mindössze 2 alkalommal adott a CSU kancellárjelöltet, 1980-ban és 2002-ben, 2 olyan alkalommal, amikor a CDU belső válsággal küszködött, ténylegesen nem volt versenyképes kancellárjelöltje, és mind a 2 alkalom egyértelmű választási vereséggel végződött az uniópártok számára. Én úgy gondolom, hogy itt ez a választási vereség nem lett volna annyira egyértelmű, mint az elmúlt 2 alkalommal, egészen egyszerűen azért, mert Markus Söder egy jóval népszerűbb, és ezt így furcsa kimondani, de egy jóval karizmatikusabb és jóval szerethetőbb politikus Bajorország határain kívül is, mint Franz Josef Strauss vagy Edmund Stoiber voltak, de ennek ellenére nagyon komoly fenntartások vannak Németországgal szemben, egy bajor jelölttel szemben, és én úgy gondolom, hogy a helyes döntést hozta meg a CDU, amikor nem Markus Söder mellett tette le a voksát. Olaf Scholzra visszatérve, a Die Welt újságírója szerint Olaf Scholz a távozó kancellártól, Merkeltől mindent eltanult, és az unalmas stabilitás minta példája lett. Tényleg unalmas Olaf Scholz? Egyáltalán mit jelent a politikában az, hogy unalmas valaki? Ha azt várjuk el egy államférfitól, vagy egy politikustól, hogy mondjuk Donald Trump vagy Boris Johnson mintájára szórakoztassa az állampolgárokat, akkor úgy gondolom, hogy a német politika nagyon unalmas, de ebben az esetben nem Olaf Scholz unalmas, hanem a német politika en bloc nagyon unalmas. De az tény és való, hogy ha mondjuk valaki végignézte a 3 kancellárjelöltnek a vitáját, vagy adott esetben az Elefantenrunde névre hallgató média eseményeket, ahol minden a választáson szereplő pártnak a képviselői jelen voltak, akkor ezeknek mondjuk a média értéke, az mondjuk messze elmarad egy amerikai elnökjelölti vitától is. Tehát a szórakoztatás faktor az valóban nem igazán van jelen a német politikában. Milyennek látta ön a német választási kampányt? Nekünk ugye itt Magyarországon elég elborzasztó tapasztalataink vannak évtizedek óta a választási kampányokról, ami az utóbbi években már szinte tűrhetetlenné fokozódott. A németeknél hogy megy ez? Amit pozitívumként egyébként kiemelnék, az ugyancsak a 3 kancellárjelöltnek az egymás közti kommunikációjában mindvégig jelenlévő respektus és tisztelet. Tehát én azt hiszem, hogy maga
ezek a tévéviták is egyértelművé tették, hogy itt olyan politikusok beszélnek egymással, akik tudják, hogy egyrészt még vagy együtt fognak kormányozni, vagy pedig egyértelmű, hogy respektussal viseltetnek egymás iránt. És azt hiszem, hogy ez egyébként az AfD képviselői kivételével, illetve az AfD-t érintő kommunikáció kivételével szinte minden párt között fennállt. Tehát például sok kommunikáció volt Christian Lindner, az FDP pártelnöke, illetve a szélső baloldali Die Linkének az aktuális képviselői között, és ez egy meglehetősen tárgyilagos, érvalapú vita maradt végig, tehát polemizálás, személyeskedés a legcsekélyebb mértékben sem volt jelen a kampány során ezekben a személyes érintkezésekben, ami számomra egyébként egy meglehetősen pozitív élmény volt. Hát egy felnőtt társadalom nyilván így választ is. Angela Merkel egyébként személyesen kampányolt? Nem, Angela Merkel nagyon kevéssé vett részt a kampányban, és amikor az utolsó 2-3 hétben jelen volt, az jó részt egyébként annak is volt köszönhető, hogy már a saját pártja soraiból meglehetősen sok kritika érte, hogy nem, minthogyha nem lenne jelen ebben a választási küzdelemben, és talán azt lehet mondani, hogy amellett, hogy természetesen igyekezett Armin Laschetnek a pozícióit erősíteni, ezt azért meglehetős távolságtartással tette. Amit határozottan visszautasított, az volt, hogy tulajdonképpen Olaf Scholz az egyfajta Merkel utód lenne, és hogy a merkeli programnak a képviseletében nyerhetne. Ez volt egy olyan pont, ahol valóban egy egyértelmű állásfoglalást hallhattunk Merkelről, hogy nyilván szóba sem jöhet, hogy ő Scholzot bármilyen formában megerősítse. De ebben benne lehet valamennyire az is, hogy Angela Merkel nem tartotta megfelelő utódjának Laschettet? Ő veretlenül akart visszavonulni a politikából. És ez eléggé nyilvánvaló volt legalábbis júliustól kezdve, hogy a CDU-nak az első helye a választási versenyben az igencsak kérdőjeles lehet, és egészen egyszerűen Merkel igyekezett távol tartani magát. Azt is mondhatnám, hogy a saját politikai örökségének és a történelemkönyvekben elfoglalt helyének a védelmében egy olyan kancellárjelölttől és adott esetben a saját pártjától is, akik ezt a választást elveszíthetik és el is vesztették. És ezt a saját pártja, a CDU nem rótta föl neki, ezt a távolságtartást? Ezt felrótta, de nyilván senki nem volt érdekelt abban, hogy itt valami fajta konfliktus bontakozzon ki a kancellár és a saját pártja között a választási kampány során. Mint említettem, valóban voltak olyan hangok a párton belül, akik felrótták, hogy Merkel nem vesz részt eléggé aktívan ebben a kampányküzdelemben, de nyilvánvalóan, tehát hogyha valaki hivatalosan bejelentette már a visszavonulását, és igazából nem lehet tudni, hogy meddig lesz ügyvivő kancellár, de mondjuk a rendes kancellári periódusából hetek vannak hátra, akkor azért nagyon nehéz valakire politikai nyomást gyakorolni, hogy miként viselkedjen. Szóba került-e a választási kampányban a német külpolitika, azon belül is a német adófizetői pénzek, amelyekről Németországban is gyakran úgy beszélnek, legalábbis ahogy több helyen olvastam, mint amelyek a magyar oligarchákat gazdagítják. Ez bármilyen aspektusból szóba került-e? Nem. Az uniós adófizetői pénzeknek az adott esetben kelet-közép-európai korrupciós struktúrákban való elégetése egyáltalán nem volt kampánytéma, meghatározó kampánytéma semmiként. Ez egyébként annyira nem meglepő. Tehát vannak olyan uniós tagállamok, ahol ez igenis jelen van a politikai diskurzusban, vagy legalábbis erőteljesen jelen volt például 2020 során, amikor ugye az Európai Uniónak a 7 éves költségvetése volt tárgyalás alatt, ilyen ország például Hollandia, de Németországban ez akkor is alárendelt szerepet játszott. És ennek az egyik legfőbb oka, hogy részben a német történelmi felelősség okán, részben pedig a sokkal intenzívebb kétoldalú kapcsolatok okán minden német párt és politikai szereplő óckodik attól, hogy kelet-közép-európai szomszédokat egyfajta bűnbak vagy politikai ellenség, bűnbakként vagy politikai ellenségként jelenítsenek meg a német diskurzusban. És bár Magyarországnak nincsen közvetlen határa Németországgal, ennek ellenére ez nagyon gyakran előjön legalábbis a térséggel foglalkozó politikusok között, hogy Magyarország egy olyan szomszéd, akivel nincsen közvetlen határ. Tehát sokkal
óvatosabban nyúlnak ehhez a témához, mint mondjuk a skandináv országokban vagy Hollandiában. Beszéljünk akkor most a kisebb német pártokról. A zöldek sokkal jobb eredményt értek el, mint 4 éve, de Annalena Baerbock, a zöldek kancellár jelöltje és társelnöke ezzel nem volt elégedett, mint ahogy mondta is. Ő azt hangsúlyozta, hogy az volt a céljuk, hogy Németország vezető erejévé váljanak, és ez bizony nem sikerült. Volt rá egyáltalán esélyük? Igen, erre a tavaszi hónapokban reális esélye volt a zöldeknek, vagy legalábbis úgy tűnt, hogy reális esélye van a zöldeknek, és itt nyilván Annalena Baerbocknak a saját személyes kancellárjelölti teljesítménye, illetve személyéhez fűződő kisebb botrányok voltak azok, amik ezt a lehetőséget utána elvették a pártól. Itt érdemes hangsúlyozni azt, hogy igen, sokáig a zöldek voltak igazából a fő kihívói a CDU-nak, ezért is lepte meg egyébként az uniópártokat az SPD-nek a felemelkedése, de itt nagyon sok szempontból egyébként egy kettős mérce is érvényesült a zöldekkel szemben. Tehát, hogyha összehasonlítjuk azt, hogy milyen botrányok tapadnak akár csak a Olaf Scholznak a nevéhez és a kezéhez, akkor ténylegesen az, amiért Annalena Baerbockot a német sajtó meghurcolta, az igazából jelentéktelen apróságoknak tűnik. Úgy az összegeknek a szintjén, mint pedig a ténylegesen elkövetett kozmetikázásoknak a szintjén. Az önéletrajza volt bizonyos szempontból kozmetikázva, de annélkül, hogy ez komolyabb, a valóságnak nem megfelelő állításokat tartalmazott volna, és egy pár 10 000 eurós elszámolási nyitott kérdés volt, nevezetesen az, hogy, bocsánat, nem emlékszem pontosan, talán 25 000 euró értékig, de egyértelműen 50 000 eurós összeghatár alatt későn vallotta be az extra jövedelmeit. Ha belegondolunk abba, hogy mondjuk Olaf Scholz esetében az egyik legnagyobb német pénzügyi botrány a Wirecardnak a milliárdos bedőlése, és a szövetségű pénzügyi felügyeletnek, ami ugye pénzügyminiszterként Olaf Scholznak az irányítása, illetve legalábbis a kontrollja alatt állt. Tehát, hogy ennek a pénzügyi felügyeletnek a kudarca az egy meghatározó kérdés volt. Vagy az, hogy Olaf Scholz vezetése alatt még hamburgi tartományi miniszterelnökként, vagy hát kormányzó polgármesterként Hamburg állam eltekintett 60 millió eurónak a behajtásától a hamburgi Warburg Bank esetében, akkor úgy gondolom, hogy önmagában a számok is érzékeltetik, hogy évtizedek óta a politikában lévő és a kormányzati pozíciókban lévő pártok politikusai esetében a morális elvárások azok sokkal alacsonyabbak, mint egy olyan párt esetében, aki nem volt még kormányzati pozícióban, és egyfajta morális vagy etikai megújítást is képvisel a saját programjában. Valóban a német választók Annalena Baerbocknak nem néztek el 25-50 000 euró értékben politikai vagy személyes hibát, míg ugyanezek a német választók euromilliárdok szintjén elnéztek politikai hibákat Olaf Scholznak. Uh-huh. És mit kell tudnunk a német liberális pártról, az FDP-ről és vezetőjéről, Christian Lindnerről? Számukra milyen eredményt jelent ez a 11,5%? Számukra ez a 11,5% egy rendkívül jó eredményt jelent, és főleg azért, mert ők azok, akik képesek a legtöbb pusztítást végigvinni, vagy véghez vinni a jelenlegi helyzetben a német politikai palettán. Azt jelenti, hogy effektíve ténylegesen ők a királycsinálói bármilyen következő koalíciónak. A zöldek minden irányba koalícióképesek, a zöldek sokáig egyébként egy CDU-val való koalícióra készültek, de nyilván az ideológiai közelség és a programatikus közelség is sokkal inkább adott az SPD esetében. Ez az FDP esetében nem olyan magától értetődő. A pártnak a története egyébként meglehetősen komplex, és szerintem itt egy picit érdemes kitérni rá, hogy nem feltétlenül olyan politikai tartalmat képvisel az FDP, mint amit magyar
hallgatók feltétlenül a liberális szóhoz kapcsolnának azonnal. Igazából az 50-es évek óta ez a párt volt az, aki tulajdonképpen eldöntötte, hogy kikerül kormányra Németországban. Tehát amikor mondjuk 69-ben először a szociáldemokraták kancellárt adtak, az nem azért volt, mert akkor Willy Brandt megnyerte volna a választásokat, hanem mert az akkori liberális pártvezetőség úgy gondolta, hogy ideje a CDU-s koalíciót egy szociáldemokrata koalícióra cserélni. Viszont 1998-at követően ez a párt alapvetően sok szempontból válságba került. Egyrészt azért, mert elvesztette ezt a királycsináló szerepét, tehát hogy az lehet, hogy a két nagy párt nincs kormányon, de az FDP mindig, hiszen akkor Wolfgang Schröder vezette SPD a zöldekkel kormányzott, utána viszont hosszú időre a nagy koalíciók miatt került ki a Pixisből. És azt is lehet mondani, hogy sok szempontból programatikusan is ez a párt eléggé kiüresedett. Közszájon forgott Németországban, hogy igazából itt a liberalizmus tulajdonképpen csak az egykulcsos adózást jelenti, és a párt semmi más nem képvisel, mint az egyébként nagyon jól keresőknek a gazdasági és pénzügyi érdekeit a német politikában. És amikor hosszú idő után egyébként visszatértek a kormányzati pozícióba, 2013-ban ki is estek a Bundestagból. De aztán 2017-ben visszatértek. Visszatérhetett, az Christian Lindnernek az érdeme. Tehát ő volt az, aki ezt a pártot visszahozta kvázi a halálból, és ő volt az, aki egy nagyon okos politikusként belátta, hogy tulajdonképpen neki egy szűk választói rétegnek az érdekeire kell fókuszálnia. És ezért történhetett meg az, hogy ellentétben mondjuk a nagyobb nemzeti érdekkel 2017-ben Christian Lindner gyakorlatilag felrúgta a koalíciós tárgyalásokat a CDU-val és a zöldekkel, mert belátta azt, hogy az ő pártjára nagyobb veszélyt jelent az, hogyha kompromisszumokat köt, mint az, hogyha kompromisszumok nélkül a saját választóinak az érdekeit jeleníti meg, és ezáltal belekényszerítette egy újabb nagy koalíciós kormányzásba a CDU-t és az SPD-t. És emiatt az akkori politikai puccs miatt, hogy gyakorlatilag 3 hónapnyi koalíciós tárgyalást Lindner képes volt jégre tenni, mindenki nagyon óvatos az FDP-vel és a liberális pártvezérrel, és úgy gondolom, hogy most is egy meghatározó élmény lesz a tárgyaló felek számára az, hogy azért az FDP-vel óvatosan kell bánni, mert ők azok, akikbe azért túlzott bizalmat helyezni együttműködés szintjén, az komoly veszélyeket hordozhat magában. Kérem, hogy még 2 pártról röviden beszéljünk. Lehet-e szélsőjobboldalinak minősíteni az AfD-t, az Alternatíva Németországért nevű pártot, vagy maradjunk a jobboldali, populista, bevándorlás ellenes és euroszkeptikus minősítéseknél? Az AfD 2 nagyon eltérő szárnyból áll. Az egyik szárnyat nyugodtan nevezhetjük adott esetben akár szélsőjobboldalinak is, sőt azt mondhatnám, hogy az extrém jobboldali is belefér. Ez főleg a keleti tartományokban létező népnemzeti, radikális jobboldali irányvonal. Az, hogy ez valóban egyébként szélső jobboldali, arra tökéletes példa, hogy a német alkotmányvédelem, ami ugye a belső titkosszolgálata a Német Szövetségi Köztársaságnak 2021 elején titkosszolgálati megfigyelés alá helyezte a pártnak ezt a részét, nem az egész pártot, hanem csak ezt a jobboldali szárnyat, egyszerűen azért, mert fölmerült az, hogy milyen mértékben állnak még egyébként a német alaptörvénynek a talaján. A másik szárny valóban nem ennyire radikálisan jobboldali, sokkal inkább csak pusztán bevándorlás ellenes és euroszkeptikus konzervatív programot képvisel, de szerintem nem a valóságtól való nagyon durva elrugaszkodás azt mondani, hogy itt azért van egy szélső jobboldali elem az AfD-ben. Viszont az AfD-vel senki nem akar koalíciót, és most vesztettek is a támogatásukból. Miért? Leginkább azért, mert a pártot 2015-öt követően a menekültválság tette nagyjá. Viszont 2018-19 óta ez a kérdés nem játszik érdemi szerepet a német belpolitikában, nem tudták megragadni
a koronaválságot, mint egyfajta jó témát, amihez kapcsolódóan a protest szavazatokat maguk köré tudták volna gyűjteni, és ez meglátszódott abban, hogy valóban közel 3%-ot csökkent az ő szövetségi szintű támogatottságuk. Viszont a helyzet nem ennyire egyértelmű. Ugyanis a kelet-német tartományokban szinte mindenhol második erőként sikerült az AfD-nek stabilizálnia magát, és ezen túlmenően 2 tartományban, Szászországban, illetve Türingiában pedig a legnagyobb politikai erőként. És mit kell tudnunk a Linkéről, a baloldali pártról? Ők valóban az új kommunista párt Németországban? Lehet őket baloldali populistának nevezni, de egyébként annak ellenére, hogy én nem állok közel ideológiailag vagy programatikusan ehhez a párthoz, úgy gondolom, hogy egyébként a Die Linkének van nagyon pozitív szerepe a német politikában. Egyrészt azokban a keleti tartományokban, ahol ők kormányoznak, ott általában ezt az SPD-vel teszik, a zöldekkel teszik, és lehetőséget biztosítanak arra, hogy legyen egy progresszív, baloldali kormányzati összefogás. Másrészt érdemes kiemelni, hogy a vezető német gazdaságkutató cégek egyébként megvizsgálták minden pártnak a gazdasági programját, és 3 pártét minősítették egyébként megalapozottnak. Ez a 3 párt az SPD, a zöldek és a Die Linke voltak. Ez azt mutatja, hogy a Die Linke lehet retorikájában populista, viszont a programjában egy teljesen megalapozott baloldali alternatívát képvisel. Akkor azt hadd kérdezzem meg, ha ez így fölmerül, hogy a Die Linkének, ahogy ön mondta, van esélye rá, hogy az új német kormányzati koalíció részese legyen? Nem, nincsen. A vörös-vörös-zöld koalíciónak nincsen matematikai többsége, és úgy gondolom, hogy ez egy nagyon pozitív fejlemény a német politika számára, hogy nem kell tartani ettől a forgatókönyvtől, míg belpolitikai és gazdaságpolitikai értelemben én úgy gondolom, hogy a Die Linke teljesen vállalható, ez a külpolitikájára nem igaz. Egy olyan pártról van szó, ami alapvetően megkérdőjelezi Németország NATO tagságát, és sok szempontból alapvetően szkeptikus vagy nagyon kritikus az Európai Unióval szemben is. Németország meghatározó szerepet tölt be az európai integráción belül és a transatlanti szövetségi rendszeren belül is. Az, hogy meghatározó uniós intézményeknek és transatlanti partnereknek amiatt kelljen aggódni, hogy a Die Linke milyen zsarolási potenciállal bír egy potenciális német koalícióban, például bármifajta NATO együttműködés tekintetében, ez szerintem Brüsszel és Washington nézőpontjából is egy rémálom lett volna, és egy rémálom lett volna egyébként a német külpolitikának a kiszámíthatósága és megbízhatósága szempontjából is. Olvasom, hogy ezeknek a heteknek a kulcskérdése, melyik nagy pártot támogatja, pontosabban milyen alkut kötnek elsősorban egymás között a zöldek és a liberálisok, mert úgy állapodtak meg, hogy először ők tartanak koalíciós puhatolózó tárgyalásokat, ami eltér az eddigi német szokásoktól, hiszen a korábbi gyakorlat ugye az volt, hogy a legtöbb szavazatot elért párt vezetősége hívta meg a sorban utána következő pártok vezetőit koalíciós egyeztetésre. Ez most nem így van, illetve nem így lesz. Egy újabb nagy koalíció, azaz a szociáldemokraták és a CDU-CSU közös kormányzása, az például teljesen elképzelhetetlen, bár, ahogy utána néztem, ezek együtt sem lennének többségben a parlamentben, azaz azt hiszem nem lenne meg az 51%-uk, ugye? De a nagy koalíciónak egy kényelmes mandátum többsége. Igen? Lenne. Igen, de politikában az ember soha nem mondja azt, hogy soha. De jelenleg ez nem része a német politikai napirendnek. Nem is tenne feltétlenül egyébként szerintem jót a német politikai kultúrának, és jelentősen eltérne a választói preferenciáktól. Úgy gondolom, hogy először mind a 2 nagy párt arra fog törekedni, hogy valóban őt válassza az FDP és a zöldek, és abban az esetben, hogyha ezek a koalíciós, meglehetősen komplex és minden irányba zajló koalíciós tárgyalások kudarcot vallanak, egyáltalán akkor merülhet fel a nagy koalíciónak az újabb lehetősége. Ez egyébként így volt 2017 során is, de az biztos, hogy egy nagy koalíciót jelenleg 2 párt akar a legkevésbé, és ez a 2 párt az SPD és a CDU. De meglehetősen eltérő programokat és választási ígéreteket kell összeegyeztetni ahhoz, hogy koalíciós kormány alakuljon Németországban. Kérem szépen, hogy mondjon példákat, egyben
esélyt is latolgasson arra, hogy ez az egyeztetés mely pártokkal lehet sikeres? A legnagyobb és a legnehezebben áthidalható programatikus különbségek egyébként a liberálisok és a zöldek között vannak. Egyszerűen azért, mert Németországban a megújuló energiaforrásoknak, energiahordozóknak a kiépítése hosszú évek óta stagnál, dacára a korábban meglehetősen ambiciózus programoknak, és a zöldek valóban egy klímapolitikai fordulatot szeretnének végrehajtani, ami nagyon komoly beruházásokat igényel, szövetségi szinten is. Igazából Németországban az elmúlt évtizedben nagyon komoly forrásokat vontak el a közszférába való beruházásoktól, és mindennek a finanszírozása extra forrásokat igényelne. Az FDP pedig bármifajta adóemeléstől és bármifajta jelentős hitelfelvételtől elzárkózik. Volt már hasonló szituáció a német politikai palettán, amikor az FDP azt mondta, hogy szó sem lehet adóemeléstől, majd 2009-ben egyébként kormányra kerülve az egyik első lépése az volt a CDU-FDP koalíciónak, hogy megemelték az áfát. Tehát meglátjuk, hogy a tárgyalások során ki és milyen irányba fog elmozdulni, de az tény és való, hogy a költségvetési politika területén nagyon jelentős áthidalni való különbségek vannak. Ugyanakkor vannak olyan területek is, ahol szinte megegyezik a pártoknak a programja, ilyen a digitális infrastruktúrának a fejlesztése és a kiépítése, ami az FDP, a Zöldek, az SPD és a CDU számára is nagyon-nagyon fontos. És egyébként teljesen meglepő, de például környezetvédelmi kérdésekben sincsenek olyan nagyon áthidalhatatlan szakadékok. A kérdés arra vonatkozott, hogy mi az esély, milyen pártokkal lehet sikeres a koalíciós tárgyalás sorozat? Minden irányban sikeres lehet a koalíciós tárgyalás sorozat. Tehát egy CDU, zöld, FDP koalíció épp úgy sikeres lehet és tartalmilag működőképes, mint egy SPD, zöld, FDP koalíció. A zöldek és az FDP kiválthatatlanok. Tehát, hogy ennek a két pártnak egymással meg kell egyeznie, és ezért hangsúlyoztam azt, hogy igazából között a két párt között vannak a legnagyobb programatikus különbségek, és sok szempontból bár furcsa, de tárgyalástechnikailag valóban vannak előnyei annak, hogy a két kisebb, de megkerülhetetlen koalíciós partner tárgyal először egymással. És arra van-e bármiféle biztosíték, hogy ahogy tervezték, karácsonyig feláll az új német kormány? Nem, nincsen erre vonatkozó semmilyen biztosíték, de legalábbis egyébként azon hírek alapján, amit én az elmúlt 1-2 napban hallottam politikusoktól, ez a történet lehet sokkal gyorsabb, mint amire egyébként a legtöbb német megfigyelő számít. Én úgy gondolom, hogyha karácsonyra lesz egy megválasztott új kancellárja Németországnak, és Angela Merkel pedig már magánemberként ünnepelheti a karácsonyt, akkor szerintem minden fent említett érintett ezzel végtelenül boldog lesz. Akkor most beszéljünk a távozó német kancellárról, Angela Merkelről, aki 16 évig 4 cikluson át vezette Németországot, és nem kismértékben Európát, miközben a világ egyik legbefolyásosabb politikusa lett. Miért döntött úgy, hogy befejezi? Én úgy gondolom, hogy Angela Merkel meglehetősen bölcsen döntött ebben a tekintetben. Egyrészt, hogyha valakinek nincsenek autoriter hajlamai, akkor 16 év politikának a csúcsán az szerintem bőven sok. Plusz úgy gondolom, hogy ennyi idő után egyrészt új tartalmat vinni a politikában is nagyon nehéz. Tehát az utolsó 4 év Merkel esetében is egyértelműen mutatta a kiszürkülésnek és a kiégésnek a jeleit. A német belpolitikában talán jobban, mint az európai politikának a színpadán, de szerintem tagadhatatlanok voltak ezek a jelek. És a másik pedig, hogy szerintem Merkel számára nagyon meghatározó volt egy olyan személynek a sorsa, aki az ő karrierjének a korai szakaszát alapvetően meghatározta, és ez Helmut Kohl. Tehát Kohl 83-tól 1998-ig volt a Német Szövetségi Köztársaság kancellárja, az egységnek a kancellárja, aki úgy gondolom, hogy az ő történelmi szerepéhez képest vagy mérten nagyon dicstelenül volt kénytelen távozni a
politikának a színpadáról, az 1998-as pártfinanszírozási botrány és az azt követő teljesen egyértelmű választási vereség hatására. És szerintem Merkel szeme előtt egyértelműen ott lebegett, hogy ő nem szeretne egy vesztes és megvert kancellárként távozni, ehhez pedig arra van szükség, hogy az ember jó sportolóként a csúcson hagyja abba. Tudni lehet ugye Merkelről, hogy az NDK-ban élt 35 éves koráig, azaz a berlini fal leomlásáig, tanult szakmája az elméleti fizika, kvantumkémiából doktorált 1986-ban. Az 1990. évi decemberi választáson a CDU színeiben szerzett egyéni mandátumot, és Helmut Kohl kancellár őt választotta kormánya ifjúsági és nőügyi miniszterévé. 8 évvel később már a CDU pártfőtitkáraként szembefordult a korrupcióbotrányba keveredett Kohllal, 2000-ben ő lett a CDU elnöke. Ezután 5 évet várt a kancellárságra, 2005-ben lett Németország első női vezetője, és a hatalom mellé hát óriási tekintélyt is szerzett az évek során. Ön hogy látta, Merkel milyen tulajdonságaival vívta ki ezt a tekintélyt a férfiak vezette politika világában? Egyrészt Merkel meglehetős álhatatosságról tett tanúbizonyságot. Nagyon nagy szerencséje volt, tehát önmagában a 98-as pártfinanszírozási botrány nélkül ő soha nem jutott volna a CDU vezetésének a közelébe. És úgy gondolom, hogy ami mondjuk onnantól kezdve egészen 2014-15-ig meghatározta az ő politikáját, az a meglehetősen kegyetlen, nagyon fókuszált hatalompolitika. Tehát az, hogy ő 1998-tól kezdve fokozatosan, de nagyon tudatosan eliminált mindenfajta komolyan vehető riválist a CDU-ból. És egy idő után egyébként felfalta a saját gyermekeit is. Erre tökéletes példa volt egyébként 2012-ben Norbert Röttgennek a menesztése, vagy pontosabban elejtése az elvesztett észak-rajna-vesztfáliai választások után. Tehát egy nagyon érdekes színfolt az, hogy a korai időszakban voltak egyértelműen Merkel utódként feltűnő, nagyon tehetséges és nagyon perspektívikus politikusok, akiket egyébként Merkel ugyanúgy eltett láb alól az első adandó alkalommal, és úgy gondolom, hogy nem véletlenül küzdött 2018 után a CDU azzal, hogy ki lehet egy potenciális Merkel utód, mert a potenciális Merkel utódokat, amennyiben mutattak autonómiát, kezdeményezőkészséget, vagy bármilyen potenciális veszélyt jelentettek egyébként Angela Merkel pozíciójára, őket az azt megelőző évtizedek során viszonylag gyorsan eliminált a kancellárasszony. Emellett pedig teljesen egyértelműen azt a készségét kell még kiemelni, ami az ő nemzetközi pozícióját vagy percepcióját meghatározta, az pedig a hihetetlen kompromisszum készsége, illetve kompromisszum alkotó készsége, ami nyilvánvaló módon az európai politikában egy nagyon fontos eszköz a politikusok kezében, de úgy gondolom, hogy azért a CDU-ban sokan vannak, akik nem feltétlenül erről az oldaláról látták, vagy ismerték meg Angela Merkelt. Azért önnek köszönhetően szépen árnyalódik a kép Angela Merkelről. A Frankfurter Allgemeine Zeitung azon kesereg, hogy Merkel távozása után vajon kitartja majd össze Németországot és Európát. Ezzel szemben a Guardian című brit lap azt írja, igaz ugyan, hogy válságos pillanatokban egyben tudta tartani a pártját, a kormányát és Európát, de csak azért, mert a gazdasági fellendülésnek köszönhetően mindig volt elég pénze, hogy mindenkit meg tudjon venni. Hát ezek elég súlyos szavak, mit mondjak. Ön szerint mi az igazság? Valaki egyben tartotta az Európai Uniót Angela Merkel előtt is. És úgy gondolom, hogy egyben lesz tartva az európai integráció Angela Merkel után is. Nyilván volt egy meghatározó szerepe ez alatt a 16 év során, és nyilván a már említett kompromisszum készsége, illetve konszenzusalkotó készsége ebből a szempontból meghatározó volt, de ezek nem Angela Merkelnek a
tulajdonságai. Ezek alapvetően az európai politikának a tulajdonságai, és ezek határozták meg az Európai Unió politikáját egyébként 2005 előtt is, és ezek fogják 2021 után is meghatározni. És tény és való, hogy mondjuk a német pénztárca diplomácia az nagyon jól működött adott esetben, amikor kezelni kellett akár mondjuk a menekültválság során Erdogánnak a pozícióit, és be lehetett vásárolni az egyébként sok szempontból kérdőjeles minőségű EU-Törökország megállapodást, az, hogy valóban rendelkezésre álltak források az eurozóna válságának a kezeléséhez mondjuk 2008-2009-et követően, de ezek megint csak nem Merkelhez kötődő jelenségek, a német diplomácia és a német Európa politika tradicionálisan így működik a 70-es évek óta. Ergo úgy gondolom, hogy valóban volt egy meghatározó Merkel-éra, de nem hiszem azt, hogy tartani kellene attól, hogy mi fog következni Merkel után. Én azért Angela Merkelt a kompromisszumok nagyasszonyának képzelem, vagy gondolom, és valamennyivel árnyaltabban látom az ő politikai pályafutását, mert ő valóban a kompromisszumok örökös törekvője volt, és az a kérdésem, hogy másként lehet-e létezni a politikában, mint kompromisszumokkal. Nem elvtelen megalkuvásokra gondolok, hanem olyan megegyezésekre, amelyekben mindenféle enged egy kicsit a közös megoldás érdekében, hiszen a politika, ha jól képzelem, különböző érdekű társadalmi csoportok és különböző érdekű országok képviselete. A kompromisszum ellentéte az, ha valamelyik csoport mondjuk rákényszeríti az akaratát az összes többire, de azt már diktátumnak hívják. Merkelt a kompromisszumok, a jó megállapodások nagyasszonyának tartják sokfelé, magam is ide zárkóznék fel szívesen, még ha igen óvatosnak is tűnt bizonyos esetekben. Ön szerint nem ebben volt igazán Merkel nagysága? Én tudnék számos olyan pontot mondani, ahol én úgy gondolom, hogy ez a fajta nagyon konszenzuális politika tradíció, amit nem csak Angela Merkel képvisel, hanem úgy gondolom, hogy nagyon mélyen gyökerezik egyébként a német politikai kultúrában, ez néha szuboptimális megoldásokhoz vezet az Európai Uniónak a szintjén. Tehát, hogy adott esetben nem elvtelen megalkuvásokról van szó, de adott esetben kicsit ambiciózusabb is lehetett volna a német politika sokszor Merkel alatt. Az, hogy ő alapvetően mindig egy rövidtávú probléma megoldásra fókuszáló hatalomtechnokrata volt, és nem feltétlenül volt hosszú távú stratégiája és víziója arról, hogy milyen irányba kellene a dolgoknak tovább menni. Ez úgy gondolom, hogy alapvetően meghatározta azt, hogy igen, néha szerintem nézhettek volna ki másként ezek a kompromisszumok. Persze lehet azt mondani, hogy ki vagyok én nyilván Angela Merkelhez képest, hogy ezt így megítélhessem, de szerintem az ő alapvető mulasztása, és ezt nemrégiben egyébként meg is írtam nemzetközi és magyar médiatermékekben is az volt, hogy ha valamire lehet 16 évnyi kancellárságot használni, az az, hogy egy ország, egy politikai garnitúra stratégiai gondolkodását alakítsuk. És úgy gondolom, hogy Németországnak az a stratégiai tradíciója, ami jelenleg a német Európa és külpolitikát meghatározza, az messze nem említhető egy lapon, nem csak az Egyesült Államokban meglévő stratégiai tradícióval, hanem adott esetben mondjuk a brit vagy a francia gondolkodással sem. Akkor ön azt mondja, hogy én túlértékelem Merkel politikáját és 16 évét, amikor azt gondolom, hogy Európa békéjének fenntartása mindenáron, aztán a szolidaritás, a humánum, a megegyezés keresés, amely mindenkor Merkel politikájának a lényege volt, azért az egy nagyon erős vízió. Miközben Merkel kormányzási időszakai tele voltak válságokkal. 2008-ban ugye a pénzügyi válság, 2010-ben az euróválság, 2015-ben a menekültválság, 2020-ban a vírusválság. Merkel
álláspontjait, megoldásait széles körben ugyan vitatták, mégis elfogadták. Ön is egyébként erről írta a Politikóban megjelent cikkében, ha jól emlékszem azt, hogy a 2008-as gazdasági válság idején Merkel jól teljesített, a 2015-ös migrációs válságot már csak túlélte, viszont a harmadik lesz az, tehát a tekintélyelvű vezetők megerősödése Európában, amelyik meghatározza az örökségét. Miért éppen ez? Miért éppen ez az utóbbi határozná meg az örökségét? Egyrészt ez az a kihívás, amire nem talált megoldást. Tehát ez az a kihívás, amit hátrahagy az utókorra. A másik pedig, hogy szerintem minőségileg ez érinti legjobban az Európai Uniónak az alapműködését. Nyilvánvaló módon az eurozóna válságra, a szuverén államoknak az adósságválságára az Európai Unión belül sikerült egy meglehetősen jó intézményes választ adni. Nyilván széles körben eltérnek a tagállamoknak a véleményei, álláspontjai abban a tekintetben, hogy milyen mélynek kellene a fiskális együttműködésnek lenni az Európai Unióban. Sokak számára messze van a jelenlegi szint a kívánatostól, de teljesen egyértelmű, hogy az Európai Unió intézményrendszer szintjén, szakpolitikák szintjén megerősödve került ki a 2008-2009-es válságból. Ha őszinték vagyunk, és ez vélhetően sokakat meg fog esetleg botránkoztatni, én úgy gondolom, hogy a 2015-ös menekültválság nem volt valódi válság. Ha megnézzük azt, hogy mondjuk mennyi menekült van Törökországban, vagy számos más konfliktuszónában, akkor önmagában az a menekült szám, ami mondjuk 2015-ben elérte az Európai Uniót, az önmagában nem kellett volna, hogy egy komoly kihívás elé állítsa sem az integrációt magát, sem számos tagállamot, hogyha lett volna egy arányos elosztási rendszer, lett volna egy európai működő menekültpolitikai rendszer, és lett volna érdemi koordináció és egyeztetés a tagállamok között. Ez nem történt meg, és nyilvánvalóan azért is volt egy nagyon éles válságpercepció, mert számos demokratikus politikai rendszer erre a jelenségre úgy reagált, hogy alapvetően megerősödtek a bevándorlás ellenes szélsőjobboldali, adott esetben az alapvető demokratikus értékeket megkérdőjelező pártok. De ha megnézzük 2021 nézőpontjából, hogy ma mi a jelentősége a 2015-ös menekültválságnak, akkor leszámítva olyan országokat, ahol mondjuk a kormányzat tudatosan és mesterségesen tartja fent ezt a diskurzust, igazából semmi. A 2021-es német Bundestag választásnak a kampányában a menekültpolitika nem játszott érdemi szerepet. Másodlagosat sem, sőt szerintem harmadlagosat sem. Engedje meg, hogy azért itt egy pillanatra hadd szakítsam félbe, és hadd tegyem hozzá mindezekhez a magamét. Ugye 2015-ben több százezer menekült érkezett minden irányból Európába, ami teljesen felkészületlenül ért itt mindenkit. Humanitárius katasztrófa fenyegetett, Magyarországon is több tízezren voltak, és a magyar kormány ugye tovább terelt őket Nyugat-Európa felé. Na most sokan fölvetik, és sokan vitatják mind a mai napig, hogy mit kellett volna tennie Merkelnek, ha nem befogadni őket, visszazavarni esetleg a menekülteket Magyarországra vagy a Balkánba, és ha igen, akkor hogyan, milyen eszközökkel tehette volna, és ha már Merkel befogadta ezeket a menekülteket, hogyan máshogyan, mint hogy a saját népénél kialakította ezt a bizonyos toleráns segítőkész felfogást. Ráadásul Németország, ha jól tudom, horribilis pénzt költött a befogadásnak a gyakorlati megvalósítására, utána viszont erőteljesen törekedett rá, hogy más megoldásokat találjon, például, amit említett, a törökökkel való megoldástól a Frontex megerősítéséig, oly sok mindent. Őszintén szólva, én az ilyen ember és politikusi magatartást tartom a legemberségesebbnek, és azért gondolom, hogy talán a mai aspektusból nézve 2015-nek valóban nincsen jelentősége, de önmagában a helyi értékén kezelve az ügyet nagyon is fontos magatartás mintát mutatott fel Angela Merkel. Angela Merkel úgy cselekedett, ahogy minden jogállamnak az élén álló kormányfőnek cselekednie kellett volna, nevezetesen, hogy betartotta a Genfi menekültjogi konvenciónak a szabályait. De hát azért tudunk ellenpéldákat mindketten. Igen, persze láthatunk ellentétes példákat is. Ha visszatérhetek arra a kérdésre, hogy miért az autoritár országoknak a megerősödése az igazi kihívás, azért, mert ez alapvető problémát jelent az Európai Unió működése számára. Egy mondat is lezárom a kérdést. Tehát abban az esetben, hogyha mondjuk a Lengyel Alkotmánybíróság megkérdőjelezi az uniós jognak az elsőbbségét a nemzeti joggal szemben,
Az, hogyha Magyarország egyébként nem hajt végre, vagy alapvetően halogat érvényes európai bírósági ítéleteket, ez olyan formában érinti az uniónak az intézményi működését, ami nyomokban sem található egyébként például a menekült válság során, de én tartom, hogy nem lett volna szabad ennek a helyzetnek előállni. Egy brit történész, bizonyos Paul Nuttall véleménye szerint Merkel olyan Európát hagy hátra, amelyet a viszály, a határkerítések sora, az Európa ellenes pártok felemelkedése, a kelet és a nyugat közötti kulturális szakadék határoz meg, valamint az, hogy olyan alakok sétálnak az utcákon, akik dzsihádisták szeretnének lenni. Ezzel szemben áll az a vélemény, hogy ezek Merkeltől függetlenül létező súlyos konfliktusok, ám ő ezekkel együtt is képes volt élhető és működőképes szinten tartani Európát. Kérdezem, hogy az ön álláspontja melyikhez áll közelebb? Ő valóban képes volt ez alatt a 16 év alatt alapvető stabilitást adni, úgy az európai integrációnak, mint pedig a német politikának. A hátulütője az valóban az a reform lemaradás, ami a német politikát is jellemzi, és ami az európai politikát is jellemzi. Nevezetesen az, hogy nagyon sok kihívásra nem született megfelelő stratégiai válasz, mert a rövidtávú krízismenedzsmenten volt mindig a hangsúly. Része a problémának, és azt hiszem muszáj róla beszélni, Magyarország és Lengyelország. Ön azt írta talán 2 hete egy cikkében, hogy Angela Merkel és a teljes német politikai vezetés kudarcot vallott azzal, hogy nem tudták megállítani az Orbán Viktorhoz hasonló tekintélyelvű vezetők térnyerését Európában, ami az Unióban is ugye válságot okozott, erről már beszéltünk. Van azonban egy másik értelmezése is, ahogy ezt a Frankfurter Allgemeine Zeitung hangsúlyozta, ki más lett volna képes leküzdeni a 2 ország kilátásba helyezett vétóját tavaly decemberben a pénzügyek tárgyalásakor, és ezzel párhuzamosan új fegyvert kovácsolni az Unió számára, ha nem Merkel. Az új fegyver ugye a bírósági döntésre váró, eddig nem alkalmazott jogállamisági mechanizmus volna. Ön ezt a merkeli megoldást nem tartja sokra? Én úgy gondolom, hogy a jogállamisági mechanizmus az nem Merkel által, hanem Merkel ellenére született meg. És hogyha mondjuk valakit dicsérni kell érte, akkor szerintem ez a dicséret az Európai Parlamentet illeti, és azokat az államokat, akik a jogállamiság barátai csoportban élesen és alapvetően kiálltak emellett az eszköz mellett, ez elsősorban a skandináv országokat és Hollandiát jelenti, és hogyha egy arcot kell adni ennek a jogállamiságért folytatott lobbinak az Európai Tanácsban, akkor én úgy gondolom, hogy ez az arc semmiféleképpen nem Angela Merkelé, hanem Mark Ruttéé. A holland miniszterelnöké? A holland miniszterelnöké, így van. 2020. szeptemberében a német elnökség egy olyan jogállamisági rendeletjavaslatot tett le az asztalra, ami gyakorlatilag csak Magyarország és Lengyelország számára tett gesztusokat, és még az elfogadotthoz képest is egy messze-messze legyengített szöveg volt. A németek akkor kezdtek el visszakozni, amikor kénytelenek voltak belátni, hogy nem csak magyar és lengyel részről fenyeget vétó, hanem abban az esetben, hogyha nem lesz használható jogállamiság mechanizmus, akkor a vétó elképzelhető az Európai Parlament, vagy adott esetben Hollandia részéről is. Tehát itt a németek nem képviselték a jogállamiságot a 2020-as EU elnökségük alatt. A németek azért adták be a derekukat és kovácsoltak a végén egy többé-kevésbé mindenki számára elfogadható kompromisszumot, mert megfelelő politikai nyomás érkezett a jogállamiság barátai csoporttól és az Európai Parlamenttől. Tehát én úgy gondolom, hogy Merkel érdemének feltüntetni azt, hogy van egy jogállamisági kondicionalitás az Európai Unióban. Ez egészen egyszerűen egy tévedés. Ha ez csak Angela Merkelen múlott volna, akkor szerintem ez a jogállami kondicionalitás nem lenne. Na de én nem erre utalok, én arra utalok, hogy de a költségvetést mégiscsak átvitte, és Angela Merkel álhatatos tevékenységének volt ez a következménye. Így van, a költségvetést mégiscsak átvitte. Valóban egyébként 2020. decemberében én is ezt a fegyvertényt elismertem írásaimban, de úgy gondolom, hogy ha ezt a 2 tényezőt, tehát a jogállamisági kondicionalitást és a költségvetést együtt szemléljük, akkor ez nem feltétlenül csak egy pozitív package. Arról egyébként szerintem érdemes megemlékezni, hogy valószínűleg lett volna lehetőség arra, hogy Magyarországtól és Lengyelországtól több engedményt csikarjanak ki. Ahhoz arra lett volna szükség, hogy valóban adott esetben 1 vagy 2 hónappal el kellett volna tolni
az uniós 7 éves költségvetésnek az elfogadását, vagy komolyabban el kellett volna indítani azt, hogy csak 25 tagállam részesedik a koronamentőcsomagból. Nyilván ez lett volna az a nyomásgyakorlás, aminek egyébként Lengyelország és Magyarország kénytelen lett volna engedni. Ez nyilván rizikós lett volna, nyilván konfliktust eredményezett volna ezzel a két országgal, de úgy gondolom, hogy rizikóvállalás és konfliktus útján egyébként messze több engedményt lehetett volna kicsikarni Jaroszláv Kaczynszkiből és Orbán Viktorból, mindez ténylegesen megtörtént. Beszéljünk akkor a nagyon jellemző és sok mindent meghatározó magyar-német gazdasági kapcsolatokról. Ugye a magyar kormány sok-sok éve döbbenetes mennyiségű támogatást ad a külföldi, köztük a német multik magyarországi működéséhez. Nem csak fantasztikusan nagy adókedvezményekkel segíti őket, nem csak azzal, hogy közpénzből sok milliárdos ingyen támogatásokat ad, nem csak a multiknak kedvező mindenféle jogi szabályozással, hanem sokak szerint azzal is, hogy Magyarországot az olcsó bérmunkások országává tette. Ezzel szemben, tehát a német iparvállalatok érdekeivel szemben kellett volna Merkelnek fellépni az Orbáni autokrácia kiépítése ellen. Sokszor fölmerül ez a sajtóban, és azért teszem föl ezt a kérdést én is önnek. Én úgy gondolom, hogy a német autóiparnak a támogatása Magyarországon az nem függ attól, hogy ki van Magyarországon kormányon. Úgy gondolom, hogy minden épeszű gazdaság és pénzügypolitikát folytató magyar kormány messze menőkig támogatná a magyar exportnak a gerincét és a magyar GDP-nek a gerincét alkotó Magyarországon jelenlévő multikat. Ön szerint miért nem tántorította el Merkelt az Orbánt védelmező szereptől az sem, hogy volt idő, amikor Magyarországon kígyót, békát kiabáltak Merkelre a kormánypártok és hívei? Tehát miért volt mindig megengedő? Azt nem mondom, hogy megbocsátó, de minden alkalommal úgy tűnt, hogy messze túllépi még tulajdonképpen a várható kompromisszumok határát is. Angela Merkelt mondjuk a török médiában néha sokkal durvábban ábrázolták, a görög médiában az euróválság alatt sokkal durvábban ábrázolták. Az, hogy milyen a média visszhang egy nemzeti médiatérben, az szerintem nem lehet hatással a kétoldalú államközi kapcsolatokra, hogyha egyébként egy felelős politikus van ott. Amit viszont fontosnak tartok az az, hogy ez a hozzáállás Magyarország esetében egyáltalán nem volt egyedi. Ugyanez a stratégia volt jelen a német kormány politikájában Bulgária és Bojko Borisov esetében, ugyanezt a politikát alkalmazta Németország Vučić esetében Szerbiában. Tehát amit látunk az az, hogy igazából Németország elfogadja meglehetősen autoriter hajlamú vezetőknek a működését, és azt, hogy ők leépítik helyi szinten a demokráciát, hogyha bizonyos körülmények között nem okoznak túl sok problémát a német diplomáciának, a német uniós politikának, és nem zavarják a német gazdasági szereplőknek a működését. Ami egyébként érdekes a történetben, hogy ez a stratégia Magyarország esetében nem működött, hiszen Magyarország nagyon komoly zavaró tényező. Hát ezt akartam mondani, hogy ha valaki zavart okozott, az legtöbbször Magyarország volt. Ez így van, de a zavart sem az okozta, hogy mondjuk milyen volt a média visszhangja Merkelnek. Magyarország esetében a zavar faktor az egyértelmű volt, de a Merkel kormány nem tudott kilépni abból a stratégiájából, amivel egyébként ő úgy gondolta, hogy a kelet-közép-európai erős embereket, főleg azokat az erős embereket, akik egyébként az Európai Néppárthoz kötődnek, pacifikálja és menedzseli. És arról mit gondol, hogy változik-e és hogyan a német álláspont a magyar és a lengyel problémával kapcsolatban, ha feláll és működésbe lendül az új koalíció Németországban? Ön azt írta, a két nagy párt, tehát a szociáldemokrata párt, az SPD, valamint a kereszténydemokrata, a keresztény szociális unió, azaz a CDU-CSU lényegében ugyanazt a külpolitikát vinné tovább, amelyet Merkel képvisel, de úgy tudom, hogy a szociáldemokraták választási programjában már keményebb EU szankciók szerepelnek a jogállamiságot megsértő országokkal szemben. A potenciális koalíciós partnerek, a német zöldek és a liberálisok viszont jóval radikálisabb állásponton vannak ebben az ügyben.
Berlinben, ők megerősítenék az Európai Parlamentet, szigorítanák az uniós kifizetésekhez kötődő jogállamisági mechanizmust, és szigorúbban büntetnék a renitensnek tartott uniós kormányokat. Sőt, a zöldek programja szerint az uniós forrásokhoz való hozzáférés feltételeként minden tagállamnak kötelező lenne csatlakozni az Európai Ügyészséghez. E tekintetben mire számíthat az Orbán rendszer, ha még jó fél év múlva vagy 8 hónap múlva is ő irányítja Magyarországot? Igen, szerintem érdemes nagyon élesen elválasztani egymástól azt, hogy mi a politikai választási program, és mi a realitás. Amire én számítok, ez egy nagyon csekély mértékű változás, nevezetesen az, hogy valóban elképzelhető, hogy az uniós intézkedések mögött sokkal jobban ott lesz Németország, mint volt az elmúlt 16 év során. Viszont úgy gondolom, hogy a várakozások tekintetében nem kell nagyon magasra tennünk a lécet. A szociáldemokraták az elmúlt 16-ból 12 évben a német külügyminisztériumnak az élén álltak. Ez azt kivéve, hogy Michael Roth néha eljött Budapestre és részt vett a Pride-on, nem mutatott érdemi hatást abban a tekintetben, hogy mondjuk a német diplomácia hogyan reagált Magyarországon a demokráciának a leépítésére. Én úgy gondolom, hogy az elkövetkezendő német kormány egy meglehetősen befelé forduló német kormány lesz, ami a saját belpolitikai reformprogramjára fog fókuszálni, és nem lesz számára prioritás az, hogy mi történik Magyarországon. Ez nyilván változhat attól függően, hogy mondjuk milyen újabb konfliktus tényezők fognak jelentkezni Magyarország és az Európai Uniónak a kapcsolatában, vagy a viszonyrendszerében, de Németország és a német politika alapvetően konszenzus alapú. Tehát az, hogy kelet-közép-európai országokkal, amikkel a viszony nagyon szenzitív történelmi okokból, egyértelműen konfrontálódjon egy akár zöldek, akár liberálisok által vezetett külügyminisztérium, vagy egy szociáldemokrata kancellár, ez majdnem, hogy elképzelhetetlen. És Európa mire számíthat? Ki fogja összetartani az Európai Uniót, ki fogja kidolgozni a válsághelyzeteket, megoldó kompromisszumokat? Ugye a II. Világháború után az új nyugat-európai rend a német-francia megbékélésen alapult, amelyet de Gaulle és Adenauer pecsételt meg 1963-ban. Ezt a megállapodást egészítette ki 2019-ben Emmanuel Macron francia elnök és Angela Merkel német kancellár együttműködés és integrációs szerződése. Most viszont azt olvasom, hogy Macron inkább Olaszországgal próbál szövetséget kötni a német túlsúly ellenében, de persze hangsúlyozza, hogy az európai egység mellett határozottan el van köteleződve. Elképzelhetőnek tartja ön, hogy Merkel távozásával fellángolnak a hatalmi harcok az Európai Unióban is? Úgy gondolom, hogy lehet, hogy egy picit konfliktusosabb lesz a német politika. De mint ahogy ön is említette, az európai integrációnak a politikai értelemben vett motorja hosszú évtizedeken keresztül a német-francia tandem volt. Ez a tandem gyakorlatilag nem létezik 2008-9 óta. Egyrészt azért, mert 2008-9-től igazából Sarkozynek a leköszönésétől kezdve 2017-ig Macron megválasztásáig Franciaország egy annyival gyengébb és passzívabb partner volt, hogy nem lehetett egy lapon említeni Németországgal, befolyását és európai súlyát illetően. 2017 óta pedig Emmanuel Macron hiába próbálja ezt az együttműködést újra mozgásba hozni. Igazából az elmúlt 4 év során nem kapott érdemi választ Berlin részéről az ő reform elképzeléseire. Úgy gondolom, hogy amire most egy esély kínálkozik, az az, hogy sokkal inkább megint egyenrangú partnerként dolgozzon egy francia-német tandem az európai integrációnak az előrevitelén, és erre jó esélyek is vannak. Én nem gondolom, hogy egy olasz-francia együttműködés bármikor alternatívája lehetne a német-francia együttműködésnek. Erre egészen egyszerűen Olaszországnak a súlya és az olasz politikának a kiszámíthatatlansága miatt nem lehet építeni. Aki egyben fogja tartani Európát a jövőben, az sokkal inkább hasonlítani fog az a tandem az európai integrációnak a normál működéséhez, mint amit megszokhattunk 2008 óta, nevezetesen azt, hogy igazából a német berlini kancellária dönt nagyon sok kérdésben. És azt hiszem, hogy ez a visszatérés a tandemhez
ez egy egészséges fejlődés lesz Európa számára. Akkor végezetül már csak azt kérdezem, hogy összességében ön milyen világra számít Németországban és Európában Merkel távozása után? Egy teljesen élhető világra számítok, ahol egyébként az első nap, amikor Angela Merkel nem lesz a kancellári hivatalban, ugyanúgy működni fognak a közszolgáltatások és az Európai Unió is. Úgy gondolom, hogy nagyon komoly emocionális szálak alakulnak ki minden politikus felé, úgy a saját választói részéről, mint pedig nemzetközi szinten, hogyha valaki ilyen hosszú időn keresztül van az életünkben. Viszont szerintem ezek az emocionális szálak és a kötelékek azt is megnehezítik, hogy a helyén kezeljük az ő szerepét. Én úgy gondolom, hogy Angela Merkel egy nagyon fontos politikusa volt az európai politikai színpadnak az elmúlt 16 évben, de semmilyen szempontból nem pótolhatatlan. És úgy gondolom, hogy egy kicsit konfliktusosabb, egy kicsit más dinamikákat mutató Európát is fogunk látni. Ha adott esetben a francia elnökválasztásig lesz is egy meglehetősen passzív átmeneti időszak, nem gondolom azt, hogy nagyon komoly strukturális aggodalmaink lehetnének. Hát azt hiszem, hogy mindent megbeszéltünk, amit október 1-én este tudni lehet a német választások részleteiről és részleges következményéről, valamint a majdani új német kormány beiktatásával és a nemzetközi politika porondjáról leköszönő Angela Merkelről, Hegedűs Dániellel, az amerikai German Marshall Fund berlini munkatársával, külpolitikai elemzővel. Köszönöm önnek ezt a tartalmas beszélgetést, Dániel. Én köszönöm a beszélgetést. Mára ennyi volt műsorunk. Kérem újra és újra, hogy mind a YouTube-on, mind a Facebookon szíveskedjenek csatlakozni hozzánk, iratkozzanak fel, lájkoljanak, osszák meg a műsorainkat, és ha van kedvük, legközelebb, már most szombaton az RTL Klub képernyőin keresztül is találkozunk, ahol egy sorozatot, az életünk történetét vezetem. Ez egy szórakoztató talkshow, tavaly télen indult útjára, és az a lényege, hogy minden alkalommal egy közismert páros látok vendégül, házastársakat, élettársakat, testvéreket, anyát és fiát, miközben részletesen végigbeszéljük vendégeim eddigi élettörténetét, maszkmesterek, stylistok, sminkesek, fodrászok segítségével kétszer is megöregítjük ezeket a vendégeket, azaz kétszer 20-25 évvel lesznek idősebbek, hogy aztán azokban az élethelyzetekben is a fantázia erőteljes beindításával elemezzük a vendégül látott páros életének és kapcsolatának várható alakulását. Melyik volt a legnagyobb slágere? We all live together. Mi az maga? Ez én vagyok. Megértem arra, hogy apuka legyek, mert nagyon szeretnék családot, meg nagyon szeretnék gyereket. Hogy vannak az öregedések? Furcsa, nem tudom még magam elképzelni. Jézus Mária! Jópofa játék ez, a következő 6 hétben az életünk története mindig szombaton, az RTL Klub képernyőjén az X-Faktor után este 4:11 körül indul, és első alkalommal most szombaton a TV képernyőről és a színházakból egyaránt ismert Puskás Péter, valamint Bájos felesége Dallos Bogi énekesek lesznek a vendégeim, akik néhány hete kötöttek házasságot, és mivel az adást már felvettük, elmondhatom, hogy ez esetben is lesz mérsékelt sírás, leginkább akkor, amikor meglátja az ifjú férj és feleség az öregítések után egymást. Attól nem tartanak, hogy ez a fajta ilyen kicsit ilyen negédesség sok az emberek számára? Szokták mérlegelni? Jó, ettől vagyok ki. Ebben nem akarok kompromisszumot kötni, mert van egy olyan társam, aki mellett tényleg azt érzem, hogy szárnyakat kaptam. Jézus Mária! Hát ez nagyon durva szerelme. Durva? Kihúrik a szívem a helyéről. Ez is durva. Mivel ez már a műsorsorozat 13. adása, van tapasztalatom, tehát tudom, hogy ez a metamorfózis lelkileg tényleg megviseli vendégeinket, hiszen egy nap alatt kell megélniük saját maguk és társuk hirtelen megöregedését, és így szembesülni egymással, hát az bizony elég jelentős lelki megpróbáltatást hoz létre. Lesznek tehát könnyek bőven a műsorban, már csak azért is, mert valami meglepetésre is lesz számítani majd a műsor végén. Tehát holnap után szombat este az RTL Klubon is ott leszek, rögtön az X-Faktor után 4:11 körül az életünk történetében. A podcast következő új adásával pedig ezen keretek között a jövő csütörtök este 8 órakor jelentkezünk. Viszlát!